A Tolnai Szent István Katolikus Gimnáziumban jelenleg nincs pedagógus hiány. Kerestek és találtak például német szakos tanárt, és a megüresedett álláshelyekre is volt alkalmas jelentkező, mondja Novotné Bán Erzsébet igazgató. Nem igaz ez az egyházmegye többi oktatási intézményére. Volt a Pécsi Egyházmegye iskoláinak az igazgató értekezlete, és azért néhányan elmondták, hogy keresnek még tanítónő, óvónő, általános iskolai tanár. Tehát azt hiszem, hogy a középiskolában hogy nagyjából rendben van. Inkább az óvónő és a tanítónő még talán nincs meg mindenhol megfelelő számban, de nyilván meg fogják oldani. A legfőbb probléma, hogy sokan mennek nyugdíjba a szakmában, és az utánpótlásuk komoly nehézségeket okoz majd, mondja a Tolnai Gimnázium vezetője. Ugyanígy probléma van az állami iskolákban is. A közigálláson Tolna megyére keresve több mint 650 állásajánlatot dobott ki a rendszer. Több helyre keresnek általános iskolai tanítót, nyelvszakos tanárt, gyógypedagógus vagy éppen óvodapedagógust. Nagy Erzsébet, a Pedagógusok Demokratikus Szakszervezetének válaszmányi tagja azt mondja, a tanárhiány országos probléma, de hogy pontosan mennyi ember hiányzik az oktatási intézményekből, azt nem tudni. Ha a tavalyi adatokkal akarjuk egybevetni az idejéket, akkor az azért fals, mert tavaly még a szakképző intézményekben is meg kellett a közigálláson hirdetni az álláshelyeket. Ebből látjuk, hogy eléggé, hát hogy így mondjam, szomorú a helyzet, 1000-nél egészen biztosan több pedagógus hiányzik, és akkor még nem beszéltünk a megbízási szerződésesekről, tehát akiket óraadóként foglalkoztatnának. Nagy kérdés, hogy miként fogják kezelni az iskolák a tanárok hiányát. Ez óriási probléma amiatt, hogy nem tudják majd rendesen elosztani az óraszámokat, nem tudják kiadni az órákat. És hát már eddig is azt játszották az intézményvezetők, amit sajnos a köznevelési törvény lehetővé tesz, hogy csúcsra járatják a pedagógusokat, mert ugye az álláshelyeket úgy kellene kiszámítani, hogy 22 órával kellene pedagógusonként számolni, de valójában heti 26 órát is elő lehet írni. Addig, amíg nem találnak embert az oktatási intézmények, Nagy Erzsébet szerint eseti helyettesítéssel, vagyis meg nem fizetett túlórákkal próbálják megoldani az ellátatlan órákat.